Hallod, gyere ide! Na, itt ássunk. Jaj, hallod? Itt föl. Itt. De itt jó sok zombi van, már nem azért. Itt lesznek lent. Találtam redstone-t. Én is 41-en. Tényleg? Az jó. Itt lesznek szerintem a zombik, ha itt van redstone meg vas. Vigyázz, lába van, valahol van lába. Itt lesz, mert itt van dirt is. Ami azt mondja. Az jó, majd a Frontier még, hát majd ja, úgyis minden közösben megy, úgyhogy... Ez az, gyere ide. Jó, menjek oda. Gyere ide, azon. Ott vannak? Igen, gyere. Mutatok valamit. Találtál gyémántot vagy mi? Hagyj jöjjek. De ne! Hát nem tudok jobban felmenni. És mit találtam? Mit találtál? És ezt nem én adtam oda. Mi? És itt egy spawner van. Ez az mi? Az jó. Ez akkor spawner lesz. Itt vannak. Várjál! Vedd fel a cuccaimat gyorsan! Várjál, oda tépézek, bár bocsánat, de... Hogy kell írni, várjál. Megye! De szép. Na. Most ennyi... Ez most... Itt vagy, Dante? Igen, de várjál, mindjárt megyek. Hát most gyorsan meg oda tépézek. Hogy is kell tépézni, fel tépé. Tessék! Itt vagyok, itt. Na, ez oda. Akkor most addig. Cute-on kézzel aludok. Lögössétek. Kézzel kell tudni a követ. Az is kemény, de... Hát... Ugyanilyen erős az a külön. Bocsi.
Csak anyámnak megmondtam, hogy csinálok videót, hogy ne zavarjon. Rakjál már fákját és felszedted a cuccaim? De hol vagy? Itt vagyok mögötted, ide tépékszem. Ide adod a cselkányon, meg a kardon, 2 cselkány és a kard. A többi úgyis megy a chestbe, nem? Hát, ja. Na gyere is, rakjál már le fákját, mert... Gyorsan el kellett menjek, és így megcsináltam, hogy ne jöjjenek át. Tudom. Csak rakjál már le, légy. Ez itt spanner, ahol De van dobott chest. egy vaskardot. Szóval jóféle. Ezen dobnak vas cuccokat. Tudom, már volt nekem is ilyen. Gyorsan fel kéne jutni. Feljutok, várjál, de nincsen kövem. Adjál már követ és felmegyek. Adjál követ. Ott van. Úgy? És én felmegyek. Ja, Jakob testvér, meglek. Így, na gyorsan felugrok és megölöm őket. Wow, fuck you. Tanyát! Itt van láva is, és egy nagyon jó spanner. Megöltek, oda tépézzem magam. Oké, elrendezve. Körbefátyáztam. Gyémánt! Várj meg, én is itt vagyok. Öld meg őket, Mi van benne? Kiszerem, nyugi. Bakalit, tejdej, minden. Add ide a kardom, légy és megölöm. Add ide a kardot és én megölöm. Ne, leugranak. Jó, de hallod, itt vagyok a gödörbe. Öljen, segíts. Hát, meg adjál már. Így is jó. Még egy követ tudnál adni? Így is jó, annyi elég nyugi van. Így. Ide adra a cuccaimat. Gyémánt, gyere gyémánt. De add már ide a vas gyémántot és a vas izét, meg a... Mindegy, így is jó. Hol a gyémánt? Jóféle. Vigyázz, mert ne vássál alá, de ez mind megy a közösbe, úgyhogy De vigyázz, itt van... láva. Oda be fog menni. Bement? Nem. Jó, majdnem teestem a lávába. Nem jó, jön a lába. Na, ugye? Várjál, beleeszünk itt még. Szerintem én elviszem a spannert, mert nekem... Te dob. Nem dobott, de van izém CD, na 2 puskapor és kakaóbab 2. Akkor menjünk el tovább. Van fákjád, vagy fákjázál majd te. 18. Akkor majd fákjázál. Ennyi. Én azért a szenet kiszedem. Hát oké. Akkor menjünk a lává, és hát ott ahol találtuk a... Ezért. De várjál, ne halljál. Ott lehet benni, ott gyere. Te hány gyémántot találtál? 5. Én 3-at, az 8, az... De ne csinálj semmit. Nem, azt majd tárolgatjuk is szépen.